Köszönöm neked, Uram, hogy a te véredben van gyógyulás és szabadulás. Köszönöm neked azt, hogy most erről emlékezhetünk, erről a nagy áldozatról, amit hoztál mi érettünk, emberekért. Köszönöm neked azt, Uram, hogy te ideadtál mindent nekünk. Ideadtad a te életedet. Köszönöm neked, Úr Jézus, hogy így örök életünk lehet. Segíts, Uram, elfogadni ezt a nagy áldozatot mindannyiunknak. Segíts, Istenem, szerinted élni, és most szemlélni újra tégedet, gyönyörködni te benned. Amen. Amen. Énekeljük tovább a kivetítést. Amen.
Márk evangéliumának 15. részéből fogunk igéket olvasni, a 22-től 39-ig terjedő verseket. Márk evangéliumának 15. részéből a 22-től 39-ig terjedő verseket fogjuk olvasni, majd Nagykassa Zoltán testvért kérjük, hogy vezessen álláskérő imában. És vivék őt a Golgota nevű helyre, amely megmagyarázva annyi, mint koponya helye. És mirhás bort adnak vala néki inni, de ő nem fogadta el. És megfeszítvén őt eloszták az ő ruháit, sorsot vetvén azokra, ki mit kapjon. Vala pedig 3 óra, mikor megfeszíték őt. Az ő kárhoztatásának oka pedig így vala fölébe felírva. A zsidó király. 2 rablót is megfeszítének vele, egyet jobb és egyet bal keze felől. És beteljesedék az írás, amely azt mondja, és a bűnösök közé számítaték. Az arra menők pedig szidalmazzák vala őt, fejüket hajtogatván és mondván, ha, aki lerontod a templomot és 3 nap alatt felépített, szabadítsd meg magadat és szállj le a keresztről. Hasonlóképpen pedig a főpapok is, csúfolódván egymás között az írástudókkal együtt mondják vala, másokat megtartott, magát nem bírja megtartani. A Krisztus, az Izrael királya, szálljon le most a keresztről, hogy lássuk és higgyünk. Akiket vele feszítettek meg, azok is szidalmazzák vala őt. Mikor pedig 6 óra lőn, sötétség támad az egész földön 9 óráig. És 9 órakor fennszóval kiállt Jézus mondván, Eloi, Eloi, lama sabachthani, ami megmagyarázva annyi, mint én Istenem, miért hagyjál el engemet? Némelyek pedig meghalván ezt az ott állók közül mondának, imé Illést hívja. Egy ember pedig odafut a modék, és egy szivacsot megtöltvén ecettel, és az nádszára tűzvén inni ad a néki mondván, hagyjátok el, lássuk, ha eljő-e Illés, hogy levegye őt. Jézus pedig nagy fennszóval kiáltván kibocsátá lelkét. És a templom kárpitja fölétől aljáig ketté hasada. Látván pedig a százados, aki vele átellenben áll vala, hogy ekként kiáltva bocsátá ki lelkét, mondta, bizony, ez az ember Isten fia vala. Amen. Imádkozzunk. Jézus, magasztalunk téged azért, hogy a te nevedben ültetünk össze ma délután is. Köszönjük, hogy nem csak beszéltél a szeretetről, hanem meg is mutattad azt, hogy mindent ide adtál érezni. Köszönjük, hogy hatalmadban volt és hatalmadban van a te életedet letenni, és ismét felvenni azt. Úr Jézus, csodáljuk azt a szeretetet, és azt a türelmet, és azt az odaszánást, amit tanúsítottál az egész szenvedés történet alatt, és halálodat is, ami körülövezte. Urunk, szeretnénk méltóképpen emlékezni ma délután is a te áldozatodra. És szeretnénk, hogy a szívünkben történjen az, amit te szeretnél, hogy történjen. Kérünk, ha van keménység vagy közömbösség a szívünkben, kérünk, hogy törd azt össze ma délután. Köszönjük, hogy azért adtad a te életedet, és azért haltál meg, mint a gabonamag, hogy sok gyümölcsöt teremjen a te áldozatod. És köszönjük, hogy a mi gyülekezetünk is a te áldozatodnak a gyümölcse. Urunk, szeretnénk hozzád méltóan élni. És ezen a délutánon is, ami el fog hangzani, akár az igehirdetésben, vagy más szolgálatokban, szeretnénk, hogy közelebb vigyen bennünket, és egész közel a te keresztedhez. Köszönjük, hogy meghallgatsz, Uram, és megáldott számunkra ezt a dalt. Jézus Krisztus,
a százados, aki vele átellenben álló, hogy ekként kiáltal bocsáták ki lelkét, mondta. Bizony, ez az ember Isten fia vala. Egész szépen minden este foglalkoztunk, és én hiszem, hogy minden nap foglalkoztunk a nagypénteki eseményekkel, és úgy szívünkbe, elménkbe forgattuk ezeket. Bennem is két kérdés fogalmazódott meg ennek az igeversnek az alapján. És ezt szeretném megosztani a testvérekkel. Az egyik kérdés az, amit tett ez a százados is. Felismerte Jézusban Isten fiát. Nem olvassuk sehol a Bibliában, hogy ez a százados találkozott volna azelőtt is az Úr Jézussal. Ezen az egy napon találkozott vele, vagy ezen az éjszakán és ezen a reggelen, amikor elítélték őt, és aztán ő a kivégző osztag parancsnoka, és kivégeztetik. És végignézve Jézust, az ő viselkedését, a végén kijelenti, hogy ez nem akármilyen ember, ez Isten fia. Ahogy olvassuk az igéket, és hogyha megnézzük a többi evangéliumban is, úgy látjuk, hogy megrendülve jelenti ezt ki, magába szállva. Egy másik evangélium azt mondja, hogy ő is, a vele levő vitézek, és akik ott álltak, mellét verve megtértek. Magukba szálltak, felismerték azt, hogy nem akárkit feszítettek meg. Ő felismerte Jézust. Felismerte, hogy Isten fia. Én mennyire ismertem fel ezen a héten, hogy arról, akit most ünnepelünk, akiről olvasunk, az maga Isten fia. Tegyem fel magamba ezt a kérdést. Felismertem igazán, hogy ő Isten fia? Meg tudok hajolni előtte? Neki tudom adni igazán a dicsőséget? Egy másik kérdés pedig, ami feltevődött bennem, az pedig az, hogy én is magamat Isten fiának tartom. Hiszen minden, aki befogadta őt, hatalmat ad azoknak, hogy az ő fiainak neveztessenek. Ha engem néznek, ha az én életemet nézik, felismerik bennem Jézus fiát, Isten fiát, Jézus testvérét. Felismerik bennem magát Jézust. Ez a két kérdés foglalkoztatott már napok óta, és gondoltam, hogy megosztom a testvérekkel is. Milyen az én életem? Mikor végignézi valaki, találkozik velem, és végignézi az én életemet, viselkedésemet, beszédemet, ki tudja jelenteni azt, hogy ez Isten fia. Jézus Krisztus képviseli, olyan, mint ő. Tegyük fel magunkba ezeket a kérdéseket ma délután, a továbbiakban is. Mikor hallgatjuk a szolgálatokat, mikor énekelünk, hallgatjuk az énekeket, és mikor hallgatjuk az igehirdetést. Engedjük, hogy Isten hadd munkálkodjon a szíveinkben, és válaszoljuk meg magunkban ma este ezt a két kérdést. Most az énekkar fog szolgálni, és az énekkar szolgálata után pedig Szőke András testvér. Isten
az anya. Még hult a keresztfa könnye a vér, már szállt az est, s az álmos denevér, egy csillag égett, fény homályos, ölt állami dombra jött a csend, kopár zöld úton Jézus anyja ment, s követte őt a hű tanítvány János. Pús gyászkalástot vett a völgy alon. Siető árnyak tűntek a sötétben, Mária sírt, szívét a fájdalom, s a szív sikongó keserűet égte. Meghalt a fiam, s az emlékezet, mint hóhérkés mélyíti a sebet. Holt jövőn hímzett szenvedő a múlt, s a csönd csak egy sikongó dal tanult. Meghalt a fiam. Ére járt az este, János a szelíd vigasztalni kezdte. Nem a fiadnak ásták a keresztet, a mesiás ő, az ége, a kezdet, a bárányit próféták álma látott, forró vérében mosni a világot. Égő örök fényt itt az égsirat, neked már régen meghalt a fiad. Régen kinőtt a názáreti házból, király ők itt az ég kárpítja gyászol, kire fagyott kő holtak ágya várma, útjára tegnap még hullott a pálma. Fény, mely fényt áraszt, a vakság verte szemből, íge, mely bomló holtak elé csendült, pásztor kinyáján őrzi élte árán, út, mely egek nyit Golgotát határán, igazság, mely tövist volt homlokán, élet, mely téren rügyet hajt a fán, és szeretet, mely most és mind örökre, halkan, szeliden ráborul a földre. Látod az éjjel, Sion ráhajol, hallod a csöndet, csak róla dalol. Érzed a város lázas forró álmát, vele álmodnak, várják, visszavárják. Eljön majd egyszer, visszajön a Mester, szent irgalommal, glóriás kereszttel, kitárja karját a világ felett, s részen mosolygás, béke, szeretet. A szeretetet nem öli meg senki, a fényt nem lehet a sírokba temetni. No jó, gyere hát menjünk, töröld le a könnyek. Így osztik az éj, és a gyász is könnyed. Hisz tudod már, hogy a keresztfán ki van? Szólt Mária csöndesen, a fiam. So
és az igéket hallva most különösen két dolgot szeretnék megosztani, ami foglalkoztatott, nem csak ez több is, de most ennyi. Egyik este hallottunk arról, amikor Jézus ott állt Pilátus előtt, és az egyik felolvasott ige így hangzik. Heródes pedig Jézust látva igen megörült, mert sok időtől fogva kívánta őt látni, mivel hogy sokat hallott ő felőle, s reményli, hogy majd valami csodát lát, amelyet ő tesz. Kérdezi pedig őt sok beszéddel, de ő semmit nem felelt neki. Elgondolkoztam, és úgy egész héten foglalkoztatott, hogy milyen nagy dolog, amikor elhallgat az Isten. Jézus Herodesnek semmit nem felelt. Hiába kérdezgette sok beszéddel. A Prédikátor könyvében olvassuk, hogy megvan az ideje a szólásnak, és megvan az ideje a hallgatásnak. Megvan az ideje a keresésnek is. Jézus, az Isten fia, tudta, hogy mikor szóljon, és tudta, hogy mikor hallgasson. Heródes hiába kérdezgette, semmit nem felelt. Pilátusnak sem mondott sokat. Amikor Pilátus többször rákérdezett, te vagy a zsidók királya, te mondd el. De úgy rácsodálkozik a szívem, és jól esik, hogy a szenvedő Jézus a fájdalmak tüzében is megszólal, és beszél azokhoz, akik őszintén, teljes szívük mélyéből keresik, vágyják, szeretik őt. A világtörténelem csúcspontja, legnagyobb eseménye, ahogy az ember, Jézus, az Isten fia a Golgotán szenvedett, nem csak testi fájdalmaktól, a bűneitől. És mégis, amikor a mellette függő rabló felismeri benne a királyt, a királyok királyát, megszólal és azt mondja, ma velem leszel a paradicsomban. És elgondolkoztam, hogy a Jézussal való beszélő viszonyomtól függ, hogy amikor a földi létből kilépek, mit szól hozzám? Szólhat-e hozzám? Mert megvan az ideje a szólásnak, és megvan az ideje a hallgatásnak. Valószínű többen éltünk át olyat, amikor egy kedves szeretünket elengedtük, még itt volt velünk, de már nem beszélt. Szerettük volna, hogy még szóljon, de nem szólt. De ez semmi ahhoz képest, amikor az Isten hallgat. Amikor Jézus nem beszél. És azon gondolkodtam, hogy a vele való beszélgető viszonyom a lelki állapotomat is tükrözi. Hallom-e Jézus személyesen beszélni hozzám? Isten igéje azt is mondja, hogy adtam időt neki, hogy megtérjen. Minden embernek ad Isten időt, amikor Jézus beszél hozzám, amikor hallgatom a hangját. Vagy a 95. Zsoltárban olvassuk, hogy ma, ha az ő szavát halljátok, meg ne keményítsétek a ti szíveteket. És ez a második dolog, ami foglalkoztatott, hogy milyen könnyen el tud fásulni a szívem. Milyen könnyen meg tud keményedni a szívem. A Jézus szenvedését olvasva, ugyancsak a Lukács evangéliumában a 22. részben olvassuk, azok a férfiak, akik fogva tarták Jézust, csúfolják, vervén őt, és szemeit betakarva arcul csapdusák őt, és kérdezik, mondván, profétáld meg, ki az, aki téged ver? És sok egyéb dolgot mondának néki, szidalmazván őt. Vajon úgy könnyen el tudom ezt olvasni, vagy megindul a szívem a Jézus szenvedését látva? Szinte megdöbbentem, hogy milyen könnyen meg tud fásulni a szívem. És ha nem indul meg a szívem az értem szenvedőt látva, még kevésbé a mások baján, a mások szenvedésein. És jól esett
ahogy a Szentlélek Isten eszembe juttatta a Zsidókhoz írt levélből 4. rész utolsó verseit, nem olyan főpapunk van, aki ne tudna megindulni gyarlóságainkon, hanem Jézus, ami nagy főpapunk, aki áthatult az egeken. Megérti a mi gyarlóságainkat, mert hozzánk hasonlóan szenvedett, kivéve a bűnt. Főleg ez a két vágy és imatéma fogalmazódott meg bennem. Vigyázzak a szívemre, hogy beszélő viszonyban legyek Jézussal, és nekem legyen meg a szívem. Gondolom, kívánhatom ezt a kedves testvéreknek a jelenet. És közösen fogunk énekelni, és közös énekünk van az önkéntes adományainkat szolgáljuk Istennek. szeretettel mindenkit ezen az ünnepi alkalommal Isten házában. Kívánjuk azt, hogy az Úr Jézus Krisztus áldozata, keresztről való beszéd, ez legyen hatásos, legyen eredményes minnyájunknak az életében. Nem mindegy, hogy mit csinálunk a kereszt alatt, hogy gondolunk az Úr Jézusra, tegyük ezt komolyan, megfontolva, imádkozzunk. Mi szörnyű ez a
Úr Jézus Krisztus keresztjére gondolunk, halálára, és azt kell mondani, hogy az Úr Jézus keresztje egy nagy plusz minden embernek az életében. Ez lehet. Mert Isten ezzel ad nekünk nagyon sok mindent. És jó erre így gondolni. Az ördög el akar venni, mínuszba akar hagyni bennünket, üresen. De Isten mindig megáll, mindig ad. És minden jó és tökéletes ajándék onnan felülről, a világosság atyától származik, akiben nincs változás vagy változás árnyéka. És akkor, amikor Isten látta, hogy az ember hiával szenved, problémák vannak, akkor az Úr Jézus Krisztus adta, a halálba adta, hogy nekünk legyen, hogy adhasson nekünk. Ezért azok az emberek, akik az Úr Jézus Krisztusra gondolnak, és az Úr Jézus Krisztus keresztjénél időznek, így gondoljanak Istenre. Mint aki ad, mint aki ezt a nagy plusz jelt hozta be az életünkben. Ezért az isteni matematikában az Úr Jézus Krisztus keresztje a plusz jelt képviseli. Használjuk ezt, testvéreim, és fogadjuk mindazt, amit ad nekünk Isten. Ma este a pogány századosról kell szóljunk, aki ott az Úr Jézus Krisztus keresztjénél nagypénteken megtért. Kevés emberről lehet azt mondani, hogy azon a napon tért meg. És ezt az embert, akit nem tudjuk a nevét, legalábbis a Biblia nem említi a nevét, a legenda vagy a tradíciók megemlítik egy 190-ben levő, Krisztus után levő levélben megemlíti ennek a nevét, de nem számít ez. A Biblia nem sokat beszél erről az emberről, de ez az ember ott az Úr Jézus Krisztus keresztjénél nagypénteken megtért. Ugye, ahogy testvérem is említette, az egyik evangélista így mondja el, hogy ő és a sokaság, a vitézek megtértek Istenhez. És olyan jó lenne, hogyha ma este többen ugyanígy tennénk és ugyanígy állnánk. Azt is olvassuk az igében, Máté evangéliumában, hogy az Úr Jézus Krisztus halála és maga a nagypéntek esemény nagy hatással volt a századosra, mert azt olvastuk, hogy tulajdonképpen megrendültek. Hatással volt rá. És nagyon sokan így vannak nagypénteken, hogy van egyfajta hatás, és az ünnep is egy ilyen érzelmi hatás, egy valami, de nem jutnak el Istenhez az emberek. És azt gondolják, hogy ez az élmény, amit kapnak a templomba, vagy egy jó filmet, vagy egy zenét meghallgatnak, vagy egy éneket elénekelnek, vagy éppen egy ebédet megesznek, azt gondolják, hogy ennyi az egész. És ez csupán egy hatás. És az Úr Jézus nem ezt akar elérni az életünkben, és úgy látjuk, hogy a pogány százados életében az Úr Jézus halála változást hozott. Mert megtértek, a Lukács evangéliuma így írja. 5 dolgot szeretnék elmondani röviden erről az emberről. Először is pogány emberként ismerjük meg. Pogány ember. Római. Tulajdonképpen lehetne mondani, hogy ez egyféleképpen az ő vallását fejezi. Az, hogy pogány. Ez azt jelenti, hogy nem keresztény, ez azt jelenti, hogy nem Krisztus követő, ez azt jelenti, hogy nem zsidó, egyáltalán nem hitt az Istenben, a rómaiak tulajdonképpen több Isten hívő emberek voltak, rengeteg istenük volt, ilyen-olyan istenségek, templomok, szobrok, bálványok, és oda mentek, ahova szükség volt nekik. És úgy gondolták, hogy az istenek kiszolgálják őket. Ha egy kis egészségre van szükség, akkor abba a templomba kell menni. Hogyha egy kis pénzre van szükség, akkor oda kell menni. Ha a családi békességre van szükség, akkor egy másik templomba kell menni. És rengeteg istenük volt is. És a pogány világból jött ez az ember. Egy pogány ember volt, aki tulajdonképpen ott, a keresztnél, az Úr Jézus Krisztust látva, ez az ember megváltoztatja ilyen szempontból a vallását. Mondhatnám így is bátran. Mert ez az ember a több Isten hitből az egy Isten hitről bizonyságot tesz. 3 evangélista kifejezi, kimondatja, leírja, hogy ez az ember milyen hitvallást mond. Bizony, ez az ember Isten fia valami.
És itt az élő Istenre, a Teremtőre gondol. Ő, aki a pogány isteneknek a híve volt, akinek az élete is olyan volt, amilyen volt. Ő egyszerűen most nagypénteken elmondja, van Isten. Az Úr Jézus Krisztus az Isten fia, a megváltó, az üdvözítő. Belátom ezt, kell változzon az életem. Nem jó az, amiben élek én. És a Biblia elmondja, hogy a pogánysággal, az istentelen élettel rengeteg bűn, sötétség, erkölcstelenség, züllés járt. És biztos, hogy ez az ember is ilyen dolgokban benne volt, bár nem írja ezt az ige konkrétan róla. De azok, akik távol voltak az Istentől, akik Isten nélkül, istentelenül éltek, ez volt jellemző az életükre. Ez régen akkor úgy volt, hogy ez egy pogány ember volt. Manapság úgy is írják sokan, hogy új pogányság van. Hogy nagyon sokan nem tudnak felébredni reggel, vagy kitenni a lábukat a házból, míg nem olvassák el a horoszkópot. Akkor el kellett menni a pogány templomba. Most már az emberek behozzák a házukba és az életükbe. És ragaszkodnak babonaságokhoz, mindenféle hazugságnak, bűnös életmódban élnek, és nem foglalkoznak az Istennel. Nem foglalkoznak. Rengeteg, sokan vannak, akik Isten tagadók, ateisták. Mondta is valaki, hogy úgy kellene, hogy aki ateistának vallja magát, ne is kapjon szabadnapot, amikor úgy általában ünnepek, keresztény ünnepek vannak, és azoknak is jár a szabadnap. Miért jár azoknak szabadnap? Miért kell azok vasárnap szabadnapot kapjanak? Hogyha nem hisz az Istenben, hogyha nem hisz az Úr Jézus feltámadásában. Új pogányság van, új bűnöket hoznak be az emberek, és a törvényhozásban, és politikailag, meg magas szinteken ilyen dolgok vannak, és nem jó ez. És van itt egy ember, aki pogány embernek van megismerve, de ez az ember megváltozik. Ez az ember megváltoztatja életét és vallását. Azt mondja, én pogány istenekben hittem, de most már az élő Istenben hiszek. Kedves testvérem, aki itt vagy ezen az alkalommal, milyen a te hozzáállásod Istenhez? Mi a te felfogásod? Mi a te hitvallásod? Az csak egy elmélet? Vagy a gyakorlatban is ott van az életedben? Nem csak mint pogány emberről kell róla beszélni, hanem egy második sorban szeretnék szólni arról, hogy ő kemény katonaként áll előttünk. Kemény katona. Ez talán a jellemére mutat egy kicsit. Durva, érzéketlen, hiszen talán nem először, biztos, hogy nem először nézi végig, hogy szenved egy elítélt, és nem csak egy, hanem ugye nagypénteken 3 voltak ott a kereszten, és ki tudja hányszor, és ki tudja, hogy hány szenvedőt látott ő már, és nem csak ott a Golgotánál volt ő jelen, nem csak úgy gondoljuk, hogy ő csak ennyit csinált, hanem az egész kihallgatásnál, meg amikor a katonák az ő alárendeltjei olyan szempontból durván bánnak az Úr Jézussal, ő azt is végignézte. El tudta szó nélkül nézni ezeket a dolgokat. Majd aztán, amikor a haldoklónak megtörik a lábszárát, hogy még több szenvedést okozzanak, vagy hogy hamarabb meghalljanak azok az elítéltek, ez az ember durván, szemrebbenés nélkül nézi. Ezt úgy látjuk, hogy a keménységét, a szívének a keménységét mutatja be. Hogyha más valaki szenved, fáj, őt nem érinti ez. Hogyha a katonák ütik, verik, csúfolják, és milyen csúfolások mentek végbe. Tövis koronát tettek a fejére, nátszálat a kezébe, és így csúfoltak, leborultak előtte, és üdvözlik a királya. Vagy aztán, amikor az ostorcsapásokkal, meg az arculütéssel, köbdöséssel, így akarták kicsalni, erőltetni belőle azt, hogy profétáljon, hogy tegyen valami csodát, hát ha ők is látnak valamit. És ez a százados kemény nem rendül meg. Milyen sokan vannak úgy, mint ez az ember. Nem mozdulnak meg egyáltalán. Kemény a szív.
Kemény a szív embertársaik felé, de kemény a szív Isten felé. Éveken keresztül, talán évtizedeken keresztül az Isten mutatta az ő szeretetét az ilyen emberek felé. Most is, amikor ez a százados Jézust látja, biztos, hogy az ő keménysége még keményebb volt. Az ő gonoszsága még gonoszabb volt. Az ő Istentől való eltávolodása még távolabbra vitte. Mert kiderült, mert az Úr Jézus Krisztus tűrt, az Úr Jézus Krisztus szeretett, az Úr Jézus Krisztus hallgatott, vérzett, jót mondott, szépet beszélt. Mert ezt teszi az Úr Jézus, ezt teszi Isten minden emberrel, aki ebben a keménységben is. Mondja Isten igéje, hogy ma, ha az ő szavát halljátok, ne keményítsétek meg a szívet. Megkeményedhet az embernek a szíve. Nem csak akkor volt kemény szívű ember, és nem csak a katona van ilyen helyzetben, hanem nagyon sokan. Én el tudom mondani, mint hívőszülők gyermeke, hogy az én szívem is kemény volt. Az Isten házába, az imaházba járva keményedett meg a szív. Az énekekkel és a Bibliával a kezembe. A jó társaságban, a testvérekkel együtt, de az én szívem távol volt Istentől. És nagyon sokszor van ez így. Nem csak azok életében, akik a gyülekezetben nőnek fel, hanem minden ember életében. Mert aki nincs megtérve, annak a szíve kemény, annak a szíve távol van az Istentől. És ma este az Úr Jézus Krisztus keresztjéről szeretet, jóság árad. És azt mondja Isten, ne keményítsd meg a szívedet. Ne legyen ilyen kemény, durva jellemvonásod. Hát ez nem használ. Nem használ neked, nem használ a környezetednek, nem használ senkinek. Azt is kell mondani erről az emberről, nem csak egy pogány ember és kemény katona, hanem egy nem törődöm tiszt. A nem törődömségét abban fejezi ki, hogy nem avatkozik bele majdnem semmibe. Amúgy a feladatát elvégzi, századosként van egy római hadseregben, és olvastam az egyik történelmi leírásban, hogy egy római légióban körülbelül 6000 katona volt. 6000 katona. Akkor gyorsan ki is számíthatjuk, ugye, hogy ez azt jelenti, hogy 60 százados volt egy ilyen légióban. Például ez a történelmi feljegyzés azt mondja, hogy Augustus császárnak 28 légiónyi volt a katonasága. 28. Elég sok. Rengeteg százados volt ebbe benne. És történelmi feljegyzések bizonyítják, hogy ezeket a századosokat tulajdonképpen a legengedelmesebb katonák közül választották, és a legedzettebb, a legizmosabbak, a legharcképesebb katonák közül választották, mert hát hallgatni kellett rájuk. Számadást kellett, hogy adjanak ennek a katonának, és ugyanakkor a százados autoritás alatt levő ember volt, felelt a helytartónak, egyenesen a helytartónak felelt ez az ember. Tulajdonképpen a nem törődömségét abban mutatja meg, hogy végzi a feladatát, nem törődik ez az ember semmivel. Rutinszerűen, megszokásból átveszi a foglyot, a katonák végzik a feladatukat, durván, úgy, ahogy a katonák tudják csinálni, amikor közbe kell lépni, hogy most akkor ostorozni kell, vagy most vinni kell, most megállítjuk a járók előtt, és az akkori szabályok szerint lehetett kényszeríteni, törvényesen lehetett megállítani férfiakat, akárkit, hogy vigye a római katonának a tisztnek a csomagját, vagy a fegyvertárát, vagy éppen az elítélten segítsenek, és úgy állította le ugye ez a százados az arra menőt. Ő nem törődött, hogy az asszonyok siratják, ő nem törődött a jajveszékelő csoporttal, ő nem törődött azzal, hogy a katonák hogy csúfolják az Úr Jézust, tehát ez nem érdekelte. Nem érdekelte. Ilyen volt ő. Biztos, hogy ezzel a ranggal, ezzel a feladattal nem csak egy pozíció járt, hanem pénz is. Nagyobb fizetése volt neki, mert a római hadsereg már abban az időben fizetett katonákból állt. És a századosnak, meg a nagyobb rangúaknak nagyobb volt a fizetése.
És azt mondja, hát itt elvégzik a katonák a feladatukat, a nép is besegít, és el kell én sok mindennel foglalkozzak és törődjek. És azt akarom kiemelni, hogy nagyon sokszor, vagy azóta is az embereket sokszor jellemzi az ilyenfajta nem törődösség. És most nem arról akarok szólni, hogy például a gyerek nem törődik azzal, hogy tanulni kellene. Bár ez is van. Vagy hogy a munkás nem végzi a feladatát úgy, ahogy kell, vagy a főnök azt a feladatát, amit kell, munkaadó. Vagy a politikusok nem végzik. Mi ezt tudjuk, vagy mondjuk úgy, ahogy mondjuk. Itt most arra szeretnék kitérni, hogy sokszor az ember mennyire nem törődik az Isten dolgaival. Mennyire nem érez rá arra, hogy mi jó és mi rossz. Hogy most jót teszek, hogy ez most hasznos, ez most építő. Nem törődik az ember ezzel. És ez is a bűn miatt van így az emberben. A rangot, a fizetséget, a pozíciót keresi az ember. Könyököl érte, lefizet másokat, másokra rátapos, csak hogy ő legyen valaki. És amikor ott van, nem törődik, hogy az igazságot szolgálja, a bűnnek a rabja, vagy ezek nem jönnek. Nem cselekszi ezt. Mert nincs megtérve. Mert nem az Úr Jézus Krisztus követője. Ezt lehet mondani, vagy ezt is lehet mondani erről a tisztről. Nem törődöm tiszt az ő feladatával. De mégis valami elkezdődött ennek az embernek az életében. Már pogány emberként ismerjük meg, kemény katona és nem törődöm tiszt, de egy figyelmes szemlélő. Szoktuk mondani a gyerekekre, vagy másokra is, hogy úgy gondoltam, hogy nem figyel oda. És nézd meg, mindent megjegyzett. Valahogy ilyen volt ez a századosig, és Márk evangélista, ahonnan most olvastunk, megjegyzi, hogy a százados, aki vele, az Úr Jézus keresztjével átellenben áll vala, ez az ember végignézett mindent, ami ott történt. És figyelmesen nézte. És el akarom mondani, hogy itt az ő lelkéről hallunk valamit, vagy látunk valamit. Mert ez a pogány ember létezik benne lélek. Így van, hogy kemény katona, harc edzett, nagy főnök, de mégis van benne lélek. Úgy gondolja az ember, hogy nincsen, mert nem foglalkozik ezekkel a dolgokkal, de nézzétek meg, hogy ez az ember meg van rendülve, hogy ez az ember, valami történik ezzel az emberrel. Úgy olvastuk itt, hogy amikor azt látta, hogy az Úr Jézus kibocsátotta a lelkét, meg amik történtek ott, akkor kiáltott, mondott ő is valamit. Vagy mit látott ez az ember? Vagy mit hallott ez az ember? Hát ami történt nagy pénteken. Ami történt az Úr Jézus szenvedésekor. Látta az emberek bűnét. Hát nagy pénteken ez nagyon kiderül az ígéből is, de már maga arra gondolsz, hogy a szentet, a tisztát, a tökéletest, a bűnös emberek, hogy a katonák úgy viselkednek, ahogy viselkednek, ahogy olvastuk itt az ígében, de az arra menők, az emberek, akik kíváncsiskodva jöttek nézni, fejüket hajtogatták és elkezdtek csúfolodni, te a templomot lerontod. És nem csak az arra menők, hanem a főpapok és az írástudók is. És ez a százados mind hallotta ezeket. És látta, hogy milyen vigyor ül ki ezeknek az embereknek az arcán. Milyen megvetéssel vannak Jézusra. Milyen hitetlenül viselkednek. És nézte Jézus. Ő átellenben volt, vele szembe volt, a kereszttel szembe volt. Ő nem mellette, nem mögötte, nem bújt most már el. Nem bújt el. Valami megmozdult a kemény szívbe. És azt mondja, hogy létezik, hogy mi ilyen kemények és durvák vagyunk mi emberek. És ő miért nem válaszol? Hallgat. Imádkozik. Mert tulajdonképpen az Úr Jézus Krisztus viselkedését és beszédét is egy az egyben látta. Ó, de jó lett volna látni, meg hallani. Az Úr Jézus Krisztus hogy imádkozik.
röviden, de lényegre törően imádkozott. Így kell imádkozni. Akkor is, amikor bajban van. Nem magáért könyörög, hanem másokért imádkozik. És hallja, és látja ezt a százados. Hogy az Úr Jézus másokért imádkozik. Bocsánatért könyörög. Mondja a latornak, hogy ma velem leszel a paradicsomban. Ennek az embernek a szíve, a kemény szíve elkezdett lágyulni, látva az Isten szeretetét és jóságát. De aztán ő részt vett ezekben a természetfeletti eseményekben is, amik ott voltak az Úr Jézus Krisztus szenvedéseikor, ugye? Volt a földrengés, a sírok megnyíltak, aztán sötétség lett 6 órától, illetve ez 6 óra, ez a zsidó időszámítás, mert ők reggel 6 órától számították a napot, reggel 6 órától este 6 óráig tartott a nappal. Este 6 órától reggel 6 óráig volt az éjszaka. És amikor a Bibliában azt olvassuk, hogy 9 órakor feszítették meg az Úr Jézust, illetve 3 órakor, ez azt jelenti, hogy délelőtt 9 óra volt, amikor az Úr Jézus Krisztus megfeszítették. És azt olvassuk, hogy 6 órakor, ez pontosan déli 12 óra, akkor sötétség lett. És ez a százados ott volt. Nagyon érdekes ez, hogy amikor az Úr Jézus megszületett, akkor egy fény gyúlt. Egy csillag jelezte a Mesiás születését. És amikor az Úr Jézus Krisztus meghal, akkor sötétség lesz. És ez a százados benne volt ebbe a sötétségbe, és átérezte azt a földrengést, és mind ezek a dolgok, ő ott volt, és megrendült a szíve. És akarom kérdezni, hogy lehet, hogy te is figyelmesen nézed valakinek az életét. Vagy lehet, hogy jó lenne egyszer úgy szembe kerülni Istennel. Hogy hallani úgy egyenesbe, amit ő mond. Sokszor mi félre megyünk, és el akarjuk hesegetni magunktól a gondolatokat. Nem akarunk szembenézni az Úrral. Pedig ez az ember nagyon figyelmesen szemlélte, és elindult benne a változás. Nem lehet úgy megváltozni, hogy nem nézek szembe az Úrral, nem nézek szembe magammal, bűneimmel, elrontott múltammal. Nem lehet. Nem lehet úgy, hogy felejtsük el. Ne is szóljunk erről, mert csak fájdalmat okoz ez nekem. Hát, hogyha fájdalmat okoz, a szomorú, a szíved, az életed, akkor kell jönni az Úr Jézushoz. Hát ez az ember, ez a százados figyelmesen követte az Úr Jézust. És erre szeretnélek biztatni, kedves hallgatók, hogy nézz az Úr Jézusra. Nézz az Úr Jézusra. Ő a megoldás. Nem a pénz, nem a rang, nem a dicsőség, a földi örömök, hanem az Úr Jézus. És hogyha eddig nem törődtél igazából az Isten dolgaival, ma nézz az Úr Jézusra. Így olvasjuk a Bibliában az egyik helyen, hogy nézvén Jézusra. Ne bújj mögé, ne állj valami mögé. Ne gondold, hogy hát jó ember vagyok én, rendes ember vagyok én, jó családom van, nem loptam én. Hát lehet, hogy ez így van, de Isten előtt ez nem mentség. Isten úgy is látja a szívedet és az életedet. És azt mondja a Biblia, hogy mindnyájan vétkeztünk. Akármilyen rangunk van, akármennyi tanulmányaink vannak, akármennyi pénzünk van, mindnyájan vétkeztünk. És ezekkel a vétkekkel kellene jönni az Úr Jézushoz, mert ő magára vette az én bűneimet és vétkeimet. Éppen nagypénteken ünnepeljük ezt az ünnepet. Álltál-e már úgy az Úr Jézussal szembe, hogy a szeretete és a jósága hatással volt rá? Hát a százados ezt tette. És utolsó sorban szeretném mondani, testvéreim, hogy ez a százados egy bizonságtevő hívő. Itt az igében bizonságot tesz, hitvallást tart, és elmondja, hogy én hiszem, én tudom, bizony ez az ember Isten fia vala. De aztán, amiután az Úr Jézus meghalt, és jöttek, hogy kérjék az Úr Jézus testét, 43. verstől olvasom, eljött Arimátiai József,
egy tisztességes tanácsbeli, aki maga is várja az Isten országát, beméne bátran Pilátushoz, és kérte Jézusnak testét. Pilátus pedig csodálkozik, hogy immár meghalt. És magához hivatva a századost, megkérdé tőle, ha régen halt meg. Tehát a százados egyenesen a helytartónak felelt, és az akár mikor hívhatta. Nem kicsi dolog volt ez. De ez a százados, amikor oda bement, megtudván a századostól, hát mit tudott meg? Az igazságot. És oda ajándékozta a testet Józsefnek, mert már meg volt halva. Tehát a százados egyenesen elmondta az igazságot. Elmondta az igazságot akkor is, amikor az ő hitéről vallást tett, és elmondta, hogy bizony igaz ember volt, bizony Isten fia volt, én ezt hiszem, teljes szívemből, de ugyanakkor úgy látszik, hogy igaz dolgokhoz is ragaszkodott. Most már nem akarta a csalafinta, erkölcstelen, hazug dolgokat, az igazságot mondta el. Akárkinek, a főnökének is, az alattvalóinak is, a családjának, mindenkinek. Ez is mutatja, hogy ez az ember egy megtért hívő ember lett. Nem tudjuk utána mi lett vele. Nem tudjuk. Nem olvasunk róla a Bibliában többet. De hogy ennek az embernek a bizonságtevése le van írva a Bibliában, az nem véletlen. Ennek az egész élete megváltozott. Más lett. Nem tudom, hogy maradt-e százados vagy nem, de még olvasunk a Bibliában hívő századosokról. Milyen lehetőségük volt ezeknek bizonságot tenni a katonáiknak, a szolgáiknak, de a feletteseiknek is. Volt lehetőségük. És úgy látjuk, hogy ez a százados egy ilyen megtért, bizonságtevő lélek, aki nem rejti el többet, hanem megvallja az ő hitét. Szeretném kérdezni, hogy megvallottad-e már azt, hogy az Úr Jézus Krisztus a te megváltód? Látszik ez az életedben? Megváltozott az életed és az igaz beszéded, a cselekedeteid. Mutatják azt, alátámasztják azt, hogy te az Úr Jézus gyermeke vagy, az Isten gyermeke vagy. Hogy nem csak időt töltesz a keresztnél, és nem csak egy megszokás ez, hanem az életed része, a legfontosabb, az első. Hogy van ez az életedben? A pogány százados, ez a kemény ember megtér, mert látja az Úr Jézus Krisztust. Te mit látsz? Mi van a lelki szemeid előtt? Segítsen Isten mindnyájunkat, hogy az Úr Jézus Krisztust, az Isten fiát, az értünk szenvedőt, a bűneinket hordozót, a megváltót, az egyedüli bűnbocsátót, őt lássuk benne. Hajtsuk meg a fejünket és imádkozzunk. Szeretném, hogyha csendben lennénk, és mindnyájan elgondolkodnánk arról, hogy a mi életünk mi. A pogány századosnak az élete rossz volt, az Úr Jézus jósága hatással volt rá, és megváltozott. Most az Úr Jézus Krisztus keresztje, az Úr Jézus Krisztus szeretete, jósága mire indít téged? Bíztatok mindenkit, hogy gondolatban imádkozzon és közeledjünk Istenhez, és kérjük el Istentől azt a kegyelmet, hogy adjon új életet, adjon változást. Ne csak szokásokat, embereket, üzletet, munkahelyet lássunk, hanem lássuk Jézust. Láttad már Jézust? Kicsoda Jézus neked? Oh,
szenvedésedre és megváltásodra. Köszönjük, hogy a kereszt, a Golgota érettünk van. Köszönjük, Urunk, hogy ott a keresztfa tövében a százados megváltást, új életet kapott, és mi is szeretnénk ebben részesülni. Add, Urunk, hogy komolyan vegyük a Te beszédedet és a Te jelenlétedbe való jutást. Munkálkodj a szívünkben, mindenkinek a szívében, és segíts meg bennünket, Urunk, hogy hű bizonságtevői tudjunk lenni, és készíts az ünnepre bennünket, Urunk, hogy Te szerinted tudjunk ünnepelni. Amen. Amen. Az Úr közel. Jöjjön.